Hagyjatok már csöndben! Nem látjátok, hogy itt emberek vannak? Talán bemutatkoznátok, mielőtt elkezdjük a mesét. Ja, igaz is. Brunner Siegfried vagyok, aki érdemes a keresztlát. Most mindenki mutatkozzon be, majd én kezdem. Én mondtam Brunner. És miért mondta? Én vagyok a legnagyobb. Nagy zvár, hiszen a nevem is nagy, és lépkedő fenyőfa vagyok, ami önmagában is elég nagy dolog. Ugye, mint mondtam, kezdtem a nagy csak még nem gondoltam sehogy, de jó lenne, ha mindenki szép sorban bemutatkozik. Szép sorban? Hát akkor én kezdem. Vacska Mati vagyok, és anyukám szerint a legszebb. Az anyukám szerint, és az én anyukám szerint a legszebb név az enyém. No, Szerafin, gyönyörűséges. Hát még ha két felébe vagy, kellene, értem? Azért nem állt, ha van egy kis való is, érted? És Bógyi, agyvelő, fékezhetetlen agyvelő. Szóval jogos, hogy én kezdem, Aramú vagyok, a fékezhetetlen agyvelei jól. Nekem is van annyi eszem, hogy be tudjam mutatkozni. Vagyok olyan nagy, mint Nagy Zuhád, és az én nevem is szép. Szörnyeteg Lajos. És az anyukám szerint én vagyok a legjobb szívű behemót a világon. Ugye, mikor akkor kezdhetem én? Dön-dön-dön. Én egy beszélő virág vagyok, keveset beszélek, de most Dön-dön-dön azt mondja, hogy már mindenki bemutatkozott. Igen, igaza van, szépen bemutatkoztatok, de miről is lenne szó? Most az én történetem jön. Az első jelenetben én beszélek Nikolával, addig a többiek várjanak ott. Na figyeljetek, mindjárt kezdem. Mikka-makka, ugye meghallgat? Meghallgat? Egy kérdésem lenne. Ugye nekem van születésnapom? De még mennyire? Tudtam, hát mégis igaz. Születésnapja mindenkinek van. Jó, ezt már tisztázzuk. De mikor? Honnan tudnám azt én? Neked kéne tudni. De nem tudom. Azaz, hogy még sincs születésnapom. De ha egyszer van? Például akár ma? Kedden? Igen, kedden. Már mondtam. Tehát minden kedden. Azt már nem? Milyen kedv van ma? Április 15-eken. Na akkor ez az! Április 15-én születtél. Nem lehetne inkább, hogy minden kedden születésnapom legyen? Még mit nem? Egy évben mindenkinek csak egyszer lehet születésnapja. De hiszen akkor ma április 15-e van. És akkor mi van? Hát a születésnapom! Jé, majd elfelejtettem! Isten éltessen! Fiúk, Vacska Matinak születésnapja van! Elő is sereg lettek mind. Ló Szerafin, Nagy Zoán, Bruckner Siegfried, Aromó, Szörnyeteg Lajos és Dömbedem. Ott sürögtek, forogtak Vacska Mati körül. Isten érdezzen! Úgy hívták, Vacska Mati virágja. Láttátok volna Vacska Mati? Írult, sápadozott, táncolt, ugrált, sikongatott, simogatta, becézgette, lélegette, lehelgette a virágját. Vacska Mati virágja! Igen, boldog volt. Hát így zajlott le az a születésnap. Aztán elmúlt, sok kedv elmúlt, de egyik sem volt Vacska Mati születésnapja. A virág meg, uram, fia, szegény Vacska Mati virágja. Azt hiszitek, törődött vele? Nem törődött.
Azt hiszitek, öntöztek? Nem öntöztek. Azt hiszitek, kapálgatta? Nem kapálgatta. Azt hiszitek, rá is nézett? Nem nézett rá. A virágnak oda lett zöldje, sárgája, lilája, kékje, hordozott, ordozott. Dömdödöm! Hallottátok? Dömdödöm azt mondta, hogy dömdödöm, és ez bizony Bacska Matira értette. Bacska! De még van! Bizony nem gondozza a virágát. Bizony nem öntözik. Bizony rá se néz. Bizony, elvazolik szegény virág. Bizony, kornyadozik. Bacska Mati! Jaj, elfelejtettem pedig az én virágom, a hetésnapi virágom. Mindig tudtam, ne haragudjatok. Hát akkor gondolj! Hát akkor öntöz! Hát akkor töröld vele! Zsuzsi! Milyen kervet volt, volt, de biztosan nagyon dörömbölt akkor a szíve. Dörömbölt boldogan. Bacska Mati meg nekiesett. Öntözte reggeltől estig, estétől reggelig. Kapálta nem hoztat, csak úgy sercegett szegény virág gyökeret. Öntöztelek, kapáltalak, két napja csak veled foglalkozom. Mégis kornyac, mégis hervat. Mi lesz már? Tessék sárgállani, tessék zöldelleni, tessék kékelleni, tessék lilállani. Na erre megint összesereg lett Nőszerafi, Nagy Zoár, Aromó, Bruckner, Siegfried, Szörnyeteg, Lajos és Dömdödöm. Mit képzelsz? Holnap a minden törött fel, és most azt hiszed, két nap alatt mi? Zöld elleni, sárga elleni, lila elleni, kék elleni, dömdödöm. Úgy határoztunk, elveszünk tőled a virágot. Jaj, ne! Jaj, csak azt ne! Hiszen az az én virágom, a születésnapi virágom. De igenis elveszünk! Dömdödöm. Azt mondod, kérdezzük meg a virágot is? Döm. Akarsz Bacska Matinál maradni? Igen. De hiszen nem öntözött. Tudom. De hiszen nem kapálgatott. Tudom. De hisz rád se nézel. Tudom. Aztán meg agyam öntözött. Tudom. Agyon kapált. Tudom. Sápat lettél. Tudom. Cselevész lettél. Tudom. Akkor még miért maradnál nála? Azért, mert szeretem, mondta a virág. Miért szereted? Csak. Bacska Mati meg táncra perdült, ugrált a virágja körül, alig látott az örömben. Meglátod, rendesen öntözlek, kapállak körödön veled ezután. Hiszi a piszi. És olyan boldog volt, amilyen még soha.